Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt ház. Ehhez a törvényjavaslathoz én benyújtottam egy módosító javaslatot, sajnos nem támogatta a mezőgazdasági bizottság, amivel Magyarországon több százezer horgász véleményét nézte semmisnek. Miről is van szó? Például arról, hogy van a fogási napló, aminek a nevében is benne van az, hogy fogási napló. Tehát nyilván, amikor kifog a horgász egy halat, akkor rögzíti annak az adatait, illetve a fogás tényét időpontszerűen is. Miért is mondom ezt? Azért, mert ezt a fogási naplót jelen pillanatban, akár a MOHOSZ is, jelenléti ívként is kezeli, ugyanis nagy vitát vált ki a horgásztársadalom körében az, hogy azokat a napokat is rögzíteni kell, amikor nem történik halfogás. Régen is ugye a horgász igazolvány igazolta magát a horgászt, és tulajdonképpen a fogási eredménye igazolta azt, hogy ő hány napot horgászott, és hogy miket fogott ki. Tehát a kifogott halat rögzíteni köteles a horgász. Ez rendben is van. De azért megbüntetni a magyar embereket, akik a hobbiuknak élnek, mert mondjuk a fogási naplóban betervezett naptárban nem jelöli be azt, hogy ő ott tartózkodott a vízparton, mert éppen a szabadidejét szeretné eltölteni, akkor ezért megbüntetni és elvenni a területi engedélyét, vagy szankcionálni bármivel, ez rendkívül méltatlan. Ráadásul a MOHOSZ azzal indokolja ezt, hogy statisztikai adat szükségessége az, hogy a magyar ember mennyi időt tölt kint esetleg a vízparton. Hát ez így ilyen statisztikai adat nem szabad, hogy ilyen következményekkel járjon, tehát ezt nem szeretnék a horgászok, és ez volt az egyik módosítási javaslatom. A másik pedig az, hogy ahogy említettem, a horgász igazolvány igazolja azt, hogy valaki horgász, illetve megvásárolja az állami jegyet, a fogási naplót, és ezzel jogosultá válik horgászni. Na most 5 évvel ezelőtt sem kérték a horgászok azt a plastik kártyát és azt a regisztrációt, aminek következtében ez még pénzükbe is került, és nyilván különböző érdekeknek ez nagyon jól szolgált, de nem azért horgász, illetve a horgászathoz nem plastik kártya kell, és ilyenfajta regisztráció, hanem horgászbot, erről szeretném, vagy horgászkészséget. Erre is szeretném felhívni, még a Magyar Országos Horgász Szövetség a horgászok érdekében működő szövetség vezetőit is. És a módosításom az a része például arról szólt, hogy ha már úgy is kötelezik a magyar embereket arra, hogy lejár ez az 5 év, és most 24 januárjától újra meg kell hosszabbítani, nyilván pénzért, mert nem ingyen kapják, akkor legalább ne 5 évre, hanem 10 évre legyen ez érvényes. Ezt sem hallgatták meg, nem is foglalkoztak vele. A másik pedig az, hogy sajnos egyre világosabban látszik az, hogy Magyarországon nem valódi hallgazdálkodásra törekednek egyesek, hanem hallgazdálkodás fedő néven valójában kereskedelmi haltelepítések történnek, ennek pedig élen járó támogatója a Magyarországos Horgász Szövetség. Erre is szeretném felhívni államtitkár úr figyelmét, ugyanis a MOHOSZ, illetve a halászat a generációra művelt szakma 2016-ban tulajdonképpen megsemmisült, mert úgy tüntették el a halászokat a területről, hogy szinte beszórták őket sóval. Jelenleg még köztünk élő halászok, rengeteg halász keresett meg engem, tudása, gyakorlata, tulajdonképpen szakértelme veszendőbe megy. A szelektáló halászat visszavezetésének további halasztása ennek a speciális tudásnak a rohamos eltűnéséhez vezet. Az inváziós halfajok halászatához pedig igenis szükség van rájuk. Amikor 2016-ban ezt beszüntették, akkor 2016 óta, és szakemberek állítják ezt, nagyságrendileg 200 tonna busa nem került kifogásra, ami mostanában óriási problémákat okoz. Ezeknek a halászoknak, ha megadnák újra a lehetőséget, az engedélyt arra, hogy ezt a szakmát műveljék, akkor ezeken az ökológiai halászaton nagyon sokat lehetne segíteni, hiszen a természetes vizeink őshonos halfaunájának helyreállítása így csak az inváziós idegen honos halfajok visszaszorítása után lehetséges. És azért fel szeretném hívni arra is a figyelmet, hogy például a jelenlegi törvényjavaslatban, a 10. paragrafus 3. bekezdésében például van egy ilyen, hogy az ökológiai célú szelektív halászat elvégzésére vagy elvégeztetésére kötelezheti a halgazdálkodásra jogosultat, ez a MOHOSZ egyébként, vagy a haltermelési létesítmény üzemeltetőjét. A 4. prong
pont, harmadik bekezdése pedig így szól, kötelezés, a veszélyeztetés jelentős ökológiai hatás esetén adható ki ilyen. Na most sajnos a hallgazdálkodási hatóság nem nagyon él ezzel a jogával, erre is szeretném felhívni az államtitkár úr figyelmét. Ez a törvényjavaslat továbbra sem tartalmaz olyan passzust, ami alapján számon kérhető a hallgazdálkodási hatóság mulasztása. Most büntetlenül sumákolhatják ezt el. Én arra kérem államtitkár urat, és továbbra is ezzel kapcsolatosan én fogok a jövőben is törvénymódosítási javaslatokkal élni, mert ez így nincs rendjén és nincs helyén, ahogy ezt a törvény javaslatot tulajdonképpen ezen a hallgazdálkodás területén így lenyújtották. Köszönöm szépen!